folytatom ezt a háborút, ezennel Tóth Berendnek megnyitja a mai prank harcot. Szevasztok, bátyák! Szevasztok, bátyák! Ugye tudjátok, tesók, hogy mi nagyon nagy ilyen közönség találkozó rendezők vagyunk, elég gyakran szoktunk közönség találkozókat rendezni, és a közönség találkozókon árulunk valami olyasmit is, amit még amúgy nem árulunk web oldalon, vagy webshopban, vagy akárhol. De majd lesz az. Igen, szóval ezért is nagyon érdemes eljönni a közönség találkozókra, ugyanis árulunk ilyeneket, mármint hogy tesók pólókat. Van ilyen tesók póló? Ne, hagyd békén, jó? Most te mutatod be. Itt vannak a pólók. Van itt ilyen fekete, aminek ilyen ezüst a felirata, ilyen ezüst ágyalatú. És van itt egy fehér alapon lévő piros, dizájnos tesók logós póló, ami szintén nagyszerű. Nekem ez nagyon tetszik. Leginkább ez a piros-fehér dizájnba az inspirált minket, hogy nekem van egy off-white-os póló, aminek nyilvánvalóan pont fordítva van a kettő színállás, amivel piros alapon fehér, de ez is inspirált minket, mivel ez a kettő kombináció szerintem nagyon potent. Viszont lesz még tesókos pulcsi, amit majd szintén a webshopba lehet majd kapni. Az egy kicsikét messzebb van még az a projekt, amikor majd webshopban áruljuk ezeket a pólókat, a merchandise-t és link in the description. A közönség találkozókon tudjátok megvásárolni ezeket a pólókat. A következő közönség találkozó, ahol meg tudjátok ezeket a pólókat venni, az Abonyban lesz a Kávin utca 1 szám alatt, augusztus 18-án, 13 óra 30 percre várunk titeket, és 14 órától kezdődik az előadás. Nagyon faszak is előadás lesz. Előadjuk a zenénket, lesznek külön-külön előadások, mármint hogy így hogy nekem is lesz előadásom, Balázsnak is, és Kamillának is, és Kamillának kettő darab előadása is lesz. A kettő előadása arról szól, hogy megmutatja mindkettő oldalát annak, amit szeret csinálni. Az első az a musical.ly, mint ahogy tudjátok, a második pedig a tánc, amit szintén imád, szóval mindkettőnek van egy ilyen különféle mentális és fizikai megmozgatása egyben. Szóval én azt mondom, hogy mindenféleképpen el kell jönnötök oda Abonyba. Most nagyon készülünk rá, és hatalmas produkció lesz tényleg. Nagyon várjuk már mi is, ugye Balázs? Igen. Nagyszerű. Szóval akkor ne felejtsétek, hogy Abonyban, a Kálvin utca 1 szám alatt, az Abonyi Lajos Művelődési Központban lesz ez a közönség találkozó augusztus 18-án, és 14 órától kezdődik az előadás, 13 óra 30 percre várunk titeket. 500 forint a belépő, szóval, ja, király lesz. És akkor most elmondom a második dolgot, ami nagyon-nagyon érdekes lesz ebben a videóban. Amint tudjátok, hogy Balázs visszaadta sikeresen a pranket, amit mi is sikeresen adtunk neki, szóval így a sikeres prankre adta vissza a sikeres pranket. Én folytatom ezt a háborút, ezennel Tóth Berendnek megnyitja a mai prank harcot. Ez a prank háború 5. része, amit láthatjátok a címből, és ez is azért, ez az a dolog, amiért leginkább megnézitek ezt a videót. Elmondom a koncepcióját ennek az egész videónak. Az a lényeg, hogy Balázs itthon lesz, most ketten vagyunk itthon Balázsral, és itthon hagyom egyedül. Azt fogom neki mondani, hogy Balázs, rendeltem pizzát, itt lesz a pénz, majd vedd már át, mert most el kell szaladnom valahova. Jó, faszra megyek, jó. Elmentem. És akkor úgy teszek, mintha elmennék, közben pedig oda bebújok oda a szekrény mögé, a szekrény és az ajtó mögé, ahova Balázs is bebújt, amikor a Paranormal Activity-s videót csinálta. És onnan fogok én videózni. Lesz még GoPro felvétel is mindenféleképpen, és az a lényeg, hogy vettünk 50 darab üres pizzás dobozt, és szereztem is egy állítólagos pizzafutárt, az egyik ismerősünk az, Balázs nem ismeri őt, így nagyon jó lesz. Ki fogja hozni azt az 50 darab pizzás dobozt, viszont én még rendelni fogok ténylegesen 2 darab pizzát, hogy lássa Balázs azt, hogy tényleg itt van az 50 darab pizza, hogy csak a nagy pizzás doboz torony tetejére rárakom kettőt, hogy lássa, hogy tényleg van. Szia Balázs!
Nem vagy éhes, Balázs? Diál van, tudom, de 11-kor reggeliztem. Szóval nem vagy éhes? Hát most nem. Miért kérdőd? Nem, csak megkérdeztem. Tű, gyerekek, ez mind üres pizzás doboz, viszont ez, ebben meg van pizza, meg ebben is ugyanígy, ebben a kettőben így van igazi pizza, ez majd a csomagnak a tetején lesz, amint az állítólagos pizza fután beveszem, hogy a tetején lesz, és hogyha Balázs így előkap egyet, akkor lássa, hogy tényleg amúgy van pizza benne, szóval nagyon patent lesz. És most bemutatom az állítólagos pizza futárt, amint odaértünk a... hát, ahol lakik, oda. Szervusz! Itt az állítólagos pizzafutár, hatalmas lesz az egész. Balázs most benn van a szobájában, szóval semmiről se tud egyelőre, reméljük. És most pedig úgy tettetem, mintha elmennék valahova dolgomban. Mondom Balázsnak, hogy rendeltem pizzát, itt lesz a pénz rám, majd fizesse ki. És... ja. És elbújjuk a szekrénybe. Balázs, elmegyek, van egy kis dolgom. Rendeltem pizzát, majd vedd már át, léci. Nehogy. Hát apuka mondta, hogy menjek, mert találkozunk Dáviddal. Meg még a tőled lesz a rendezvény most este, aztán még meg kell beszélni a részleteket. Jó? Ott van az izé, 1-20 perce. Ott van az asztalon a pénz, majd vedd már át, kérlek, jó? Na, csövász! Igen, de egy tudom a pizzát mellettünk, egy rimmit. Hát ez 50. Akárhogy mi is az 50-ben, de... Hát... Bocsi, megkérdünk. Jó, van. Ez egy 50-es, hát az 50 pizzát csak megértünk, hogyha már ilyen a kedvezményt is felszámoltunk. Jó, egyet kértünk. Én csak egyet tudok kifizetni, most egy van a pénz. Nem tudom. Hát ez 60 000, ez nem tudom visszavinni, ezt 50 pizza. Meg is lett beszélve, hogy kedvezményt adunk rá. Valójában kéne volna. Akkor nem kézzem, hogy jöjjök. Egy rimmé, nem? Nem, 50. Azt mondtál, hogy 50? 50. Vagy nem félre?
Nem tartunk semmit, ez akkor nem tudom, félreértés volt, de most nem tudom, hogy csinálsz, mondtad, nem tudod visszavinni, akkor most ki kell tényleg. Nem tudom, hogy csinálni. Hát az kiállt az utcára, aztán árulod, vagy nem tudom. Biztos, hogy nem ötted, mert nekünk 50-et leadott. Meg is tett beszélve telefonon, mert ez nem ennyi lenne, csak mivel ugye nagy tételbe rendeltétek, ezért adtunk rá kedvezményt is. Most 50 pizzát mi se úgy, csak úgy érted. És így akkor itt az... Jó, megvan. Itt be nyugodtan, vagy segítsek és akkor... Segítenél. Aha. Jó, hol leteszem? Jó, lesz szóval. Szóval senki. Azt mondta, úgy volt, meg volt rendelve egy darab pizza. Ha. Eltörött. Ki rendeltet? Lesúlt. Testvérem a... Nem tart valami bulit? Ezt ő tudja, de amúgy rohadtul nem szokottam. Én... Elég volt felhúzni. Jó, akkor köszönöm szépen. Hát, mi köszönjük. Jó étvágyat kívánok. Köszi. Na, bele, szia! Lépve. Bele. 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 An other f***ing prank! Nincs benne semmi! Ezek üres dobozok! De mi van prankjében? Kifizet csak így 60 ezeret? Azt mondta, nem tudta visszamenni! Hát itt adom vele! Baszki Balázs! Mi? És ennyi csak? Ezekben nincs is dob, semmi! Úgy lehettem, hogy tényleg nem tudom, hogy én meg úgy leizzadtam ott a sarokban. Most egy kétig szobafogság, kifizeti 60 ezer pénzt. Sőt, 60 ezer forintért vettél 50 darab üres doboz. Le kellene előtte ellenőrizni, hogy mit veszel meg. Jó étvágyat kívánok! Benit hívtam háromszor. Egyszer felvette, semmi. Mondom, Bede, Bede. Nem vette fel. Mert mondom, hogy mi a f***, aha. Na mindegy. Jó. Megint egy jól sikerült prank, köszönjük Geri az együttműködés. Nagyon szívesen. Most már este felé jár, így egy kicsikét otthoniasabban öltöztem fel, látjátok, hogy nagyon fasz a pólom van, meg minden. És nagyon ajánlom amúgy, hogy kövessetek be Instagramon, ugyanis elég gyakran szoktam posztolni, meg Instagram story az a mániám. Meg live-olni is elég gyakran szoktam, hogyha szeretnétek engem más platformon is követni, akkor leginkább az Instagramot tudom ajánlani. Itt van az Instagramon, kövessétek be, hogyha gondoljátok, itt vannak a képek. Jaj, nem mutatom meg, majd nézzétek meg akkor ott. Szerintem elég érdemes bekövetni, nagyon lit képeim vannak,
fent Instagramon. És hát akkor köszönöm szépen a figyelmet, ennyi volt ez a videó. Hogyha tetszett, akkor nyomjatok egy lájkot, mindenféleképpen iratkozzatok fel, hogyha szeretnétek még egy ilyen prank háború részt látni. Szóval köszönöm szépen a figyelmet. Csúmi!